a te szádba fosni. Van rá tablettem, de az sem mindig hat. Legalább azzal segíthetnél, hogy megértő vagy. El vagyok nyomva, közt nem kell a torta. Elmondom, hogy mi a bajom. Mindig azt tenném, hogyha tehetném, de laktózérzékeny vagyok. Puffadó béllel a vacsorám éjjel, a gatyámban nyomot hagyok. Nekem fostos az élet, tabletekon élek, minden pénzem elfogyok. Na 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 na. Na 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 na. Defektes nyomorék kripli, ezt mondták rám mindig. Sose fogják megérteni, milyen kisebbségben élni. Van rá tablettem, de az sem mindig hat. Legalább azzal segíthetnél, hogy megértő vagy. El vagyok nyomva, közt nem kell a torta. Elmondom, hogy mi a bajom. Mindig azt tenném, hogyha tehetném, de laktózérzékeny vagyok. Puffadó béllel a vacsorám éjjel, a gatyámban nyomot hagyok. Nekem fostos az élet, tabletekon élek, minden pénzem elfogyok. Na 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 na. Na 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 na. Köszöntjük kedves nézőinket az esti Iradó mai adásában. A mai téma: köztudott tény, hogy a tehenész tehenetfej, de nem gondol a laktózérzékenyekre, mert egy faszfej. Ezért az adófizetők pénzéből külön gyárat kell létrehozni, hogy ne kelljen az embereknek befosni. Az életem nem fenékig tejfel, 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 az életem pont hogy fenékig tejfel. El vagyok nyomva, közt nem kell a torta. Elmondom, hogy mi a bajom. Mindig azt tenném, hogyha tehetném, de laktózérzékeny vagyok. Puffadó béllel a vacsorám éjjel, a gatyámban nyomot hagyok. Nekem fostos az élet, tabletekon élek, minden pénzem elfogyok. Na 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 na